seggfej. Azt hiszem, nem csak én gondolom, hogy itt nincsen minden rendben. 20 éves anyák mellett 50-es apák nem mondanám rá, hogy ideális család. Mi történt ezzel a világgal? Pont hova jutunk így? Szemben legnagyobb ellensége már rég nem a nyomorult híd. Lassan önmagát pusztítja el, ha senki le nem fékez. Ahhoz, hogy végre észrezzél, neked elég lenne, hogy kézzel! Fiatal kurvák az utcán, némelyik még nincs 20 éves, de már késtél el a strádán, pénznél szexre éhes. A tévét a konyha szennyert megint, heten öltek meg egyet. A politikusok csak a zsebüket kamik, nekik mindegy hány ember! Mi történt ezzel a világgal? Mondd, hova jutunk